A gázár kulisszatitkai. A gázszámla végén szereplő összeget természetesen minden fogyasztó megnézi, de vajon hányan tudják, mi mindent tartalmaz egy köbméter földgáz ára? A végösszeg mind a lakossági, mind az üzleti piacon több részből tevődik össze. Alapvetően két típusú fogyasztót különböztetünk meg. Az egyiknek egész évben stabil a földgázfogyasztása, ilyen például egy üveggyár, ahol a termeléshez egész évben ugyanannyi gázra van szükség, a másiknak, az úgynevezett ingadozónak a téli fűtésszezonban megugrik a gázfogyasztása. Ilyen például egy irodaház vagy egy távhőszolgáltató. A gázár legnagyobb részét a molekulaár teszi ki. Ez nem más, mint a kitermelt földgáz ára. Ez adja a végső ár 46-62%-át. Erre jönnek még a különféle költségek, díjak és adók, de ezekről később még szó lesz. Földgáz vásárolni az energiakereskedő cégek több helyről is tudnak. Az európai gáztőzsdék klasszikus árupiaci tőzsdeként működnek, csak éppen nem arannyal vagy gabonával, hanem földgázzal lehet itt kereskedni. A nagykereskedők, vagyis az energiakereskedők egymás között is adnak-vesznek földgázt, sőt, a kapacitásokkal, azaz a vezeték használati joggal is kereskednek egymás között. Külföldi és hazai termelők. Magyarországon földgáztermeléssel a MOL és néhány kisebb cég foglalkozik. Az energiatermelő cégek általában hosszú távú 5-10 éves szerződéseket kötnek az energiakereskedőkkel, kivédve ezzel a tőzsdei és a nagykereskedelmi árak ingadozását. Mi befolyásolja a gázárat? A molekulaár ezáltal a versenypiaci földgázár mozgását több tényező is befolyásolhatja. Az ár a kereslet-kínálat alakulásán múlik, amelyre rövid távon főként az időjárás van hatással. Ha esik a hőmérséklet, akkor növekszik a földgáz iránti kereslet, és az árak emelkedni kezdenek. Vagy ha például karbantartás miatt kiesik a termelés egy bizonyos része, alul kínálatos lesz a piac, és az árak nőnek. Érdemes figyelembe venni az energiaipari trendeket is. Németországban például terjednek a megújuló energiaforrások, ami a földgáz iránti kereslet csökkenésével jár. Ez pedig hosszú távon mérsékli a gázárat. És amíg ez sem lenne elég, alakíthatja a földgáz árát a piacon lévő LNG mennyisége, a nagy gáztárolók készletállománya, a nyers kőolaj hordonkénti ára, vagy a dollár-euró árfolyam is. A földgázt nem elég kitermelni, majd eladni, el is kell szállítani a fogyasztókig. Ezért a szállításért kell rendszerhasználati díjat, vagyis RHD-t fizetni, amely a versenypiaci gázár 8-24%-át teszi ki. Az RHD két részből áll. Fix rész. A rendszer, vagyis a gázvezetékek használatáért kell fizetni a fix összeget. Olyan ez, mint az autópályadíj, amelyet az út használatáért kérnek el. Ám mivel a gázvezetékekben egyszerre nem fér el akármennyi gáz, az energiakereskedőknek előre meg kell vásárolniuk a kapacitásokat, azaz a vezeték használati jogot. Forgalomarányos rész. Itt már a rendszeren átszállított földgáz mennyiség alapján kell fizetni. Adók. A földgáz árába beépülnek a különféle adók is. Ezek az energiaadó, az MSZKSZ-díj, amivel a stratégiai földgázkészlet tárolását fizetik meg a fogyasztók a Magyar Szénhidrogén Készletező Szövetségnek, az általános forgalmi adó, vagyis az ÁFA, és kötelező díjtétel a szagosítás is, amely arra szolgál, hogy a gázszivárgást észlelni lehessen. A földgáz értékesítés nyeresége függ a piaci árversenytől és az ügyfelek fogyasztásának optimalizálásától. A piaci földgáz igény az elmúlt években folyamatosan csökkent, a verseny pedig nőtt, és mindez mérsékelte a szerződések nyereségtartalmát is. Több adó is csökkenti a nyereséget. A 19%-os társasági adó és a 31%-os úgynevezett Robin Hood adó, amely együtt már is 50%-ot tesz ki. Ezekhez társul az árbevétel arányos helyi iparűzési adó. A nagyértékű termékek kereskedelmével foglalkozó cégeknél a legnagyobb kiadások a munkaerőhöz kapcsolódó költségek és járulékok, a befektetett eszközök amortizációja, valamint a kereskedelmi tevékenységhez közvetlenül nem kapcsolódó szolgáltatások és felhasznált anyagok értéke.